Sziasztok, Zsidó Csaba vagyok, MTS Takiban dolgozom, de most egy saját szabadidős projektet hoztam bemutatni. Röviden ez a movingobject.co néven fut, valós idejű GPS nyomkövetést próbál megvalósítani. A filozófia mögötte kell élni, hogy közvetíthessen, megoszthassam azt, amit éppen szabadtéren csinálok. Felhúztam egy példaoldalt is, nagyon minimál, kb. Azt lehet rajta, van nálam egy ilyen nyomkövető készülék, azt lehet rajta látni, hogy reggel felkeltem, bementem melóba, eljöttem ide, és most itt vagyok. Ennél azért izgalmasabb dolgokra is jó az az alkalmazás. Innen eltűntek logók, ez se van. Nem tudom, hova lettek, mindegy, van formátumban van némi problémák. Az egész onnan fejlődött ki, hogy 2008 körül elkezdtünk Sepper Krisztián és Kozman Márin barátaimmal egy ilyen vészszerű alkalmazást csinálni, amivel szintén ilyen forgalomfüggő útvonaltervezést akartunk csinálni, meg hogy megoszthassam valós időben, hogy hol járok. Ez így elég reménytelennek még szerintem. Szerintem én ezt most egy kicsit beszüntettem, és megpróbálunk valami rendes formátumot elővarázsolni. Mert hogy a képek pont nem látszik. A lényeg nem haladt. Oké. Elnézést a közjátékért. Tehát kb. Idáig jutottunk ezzel a Bufu nevű rendszerrel, hogy volt például ilyen tök jó forgalmi térképünk. Kb. Így nézett ki ez fénykorában. Ez itt például egy kritikán asznak a valós idejű képe, fényképekkel, meg diagramokkal felcímkézve. De aztán ez nagyjából kifújt, nem voltunk elég lelkesek, hogy toljuk. Ami maradt az az, hogy 2010 környéken egy jó barátom, a Medvecki Gyuri elkezdtünk neki segíteni túrákat szervezni, a Mátra 115-öt, közösségi teljesítménytúra. Ekkor kezdett el igazán érdekelni minket, hogy hogyan lehetne speckó device-okat, célhardvereket használni ilyen követéshez. 2011 környékén vált ketté, én vittem tovább a Moving Object-et, Krisztián barátom pedig a betölteket. Így néz ki egy Mátra 115 túra. Gyuriék a célban közvetítenek online, próbálják követhetővé tenni ezt az egyébként viszonylag követhetetlen eseményt, amiért az emberek, az otthoni családtagok, barátok egyébként mindenes az egy megfigyelés, hogy minden esetben nagyon hálások. A célban ki van vetítve azok a kis bubik a térképen, azok a versenyzők. Lehet őket valós időbe várni. Egy másik példa ilyen, amikor Molnár Péter futó végigfut a Duna mentén, sok nap alatt, de mégis nagyon gyorsan. Ilyen az, amikor valós időben a térképen elfut a házunk környékén. Ha akarok, kimehetek találkozni vele, nagy élmény. Ez egy másik példa, Sperú terepfutó megkerüli a Mont Blancot, és közben én a térképen azt nézem, ahogy elhalad egy valós térkép mellett ez a virtuális kés gogyó, aki a Sperú. Így néz ki, amikor beér a célba, webkamerán láthatjuk, és egyben a térképen is. Ez pedig egy mostani esemény, amikor elfutnak magyar futók Athénból Spártába. Lőbandás többszörös ilyen teljesítő viszi a nyomkövetőket, és Rubic Szilvia, akit itt a képen látunk, több egyére meg is nyerte ezt a versenyt, úgyhogy nála is volt egy ilyen kis kütyű, és otthonról nagyon szépen tudtuk követni, hogy hol jár éppen. Ez 240-valahány kilométer, azért ezek tényleg fantasztikus teljesítmények. Ilyen az, amikor Lőv András az aszfaltfutó
terendre kerül, és hát véleményezi. Na de hogy mi is a Moving Object, miben jó? Nyilván abban jó, amit én szívesen csinálok. Szerintem tök jó adatmodellje van, nagyon rugalmas, jó skálázódó az adattárolás része. Tök jól kitalált, megtervezett API-ja van, viszonylag stabil, sokat teszteltük, szervezett, tehát ki vannak találva a folyamatok. Mindeközben a gyengéi között ugyanez megvan, hogy szervezetlen, nincsen általában ember, aki végigviszi ezeket a jól kitalált folyamatokat. Nincsen telefonos kliens, webes kliens, az viszonylag kevés funkcióval rendelkezik, és hát egyenlőre zárt ez a rendszer, tehát nem lehet csak úgy csatlakozni hozzá, nem lehet felhasználni. Milyen nyomkövető készülékeket használok? Igazából akkor durult ez a téma, amikor vettem otthonra egy forrasztót, itt látszik. És hát kb. Így néznek ki ezek a nyomkövetők. Amiket használok, azok ilyen olcsó kínai kütyük, kiegészítve külső barkács módon hozzácsatolt aksikkal. Ezek azok, amik végigvinnek ilyen hosszú távokat. Azt kell tudni róluk, hogy mobilhálózaton elküldik a GPS pozíciót, amikor van mobilhálózat. Konfigurálás macera, sokat kell őket tesztelni, és hát azt várnád tőle, hogy viszonylag olcsók lesznek ezek időben, mert keveset tudnak, az egy kérdés, ez egyelőre nem vár be, nem elég olcsóak, hogy tömegben vegyem őket például, viszont egész megbízhatóak érdekes módon. A problémák jelentős része nem ebből van, amikor probléma van, hanem ilyenekből, hogy a mobil szolgáltató nál ezt tapasztalom, amikor nem működik az internet, megpróbálom megnézni, hogy miért nem azt mondja a karbantartás oldal, hogy válasszam 5/24/7 rendelkezésre álláson. Ez a karbantartás oldal, tehát amikor nem megy, de nekem valami nagyon fontos dolgot el kéne intézni. Webes kliense van a Moving Object-nek. Nagy tapasztalat, hogy nekem, akinek egyébként idegen ez a terület, megtanulni ezeket az eszközöket tovább tart, mint amilyen gyorsan ezek cserélődnek, tehát nem érdemes megtanulnom. Szerver oldalon egy kis Amazon gépen fut az alkalmazás, kényelmesen megvan rajta, hogy kb. 500 felhasználóig. Mi a jövő? Mit akarok ezzel csinálni? Hát ugye szabadidős, de rengeteg fejlesztés van tervben, tök jó lenne vizualizációkat bővíteni. Nagyon érdekes lenne, hogy megnézzük, hogy lehet-e a hardware-t fejleszteni, hogy lehet, nem kizárt, hogy viszonylag fájdalommentesen lehetne hardware-t összerakni, akár meglévő elektronikára. Nagy kérdés, hogy a telefonok lenyomják-e majd ezeket a specializált eszközöket. Egyelőre úgy tűnik, hogy ezek rossz irányba fejlődnek, tehát egyre okosabbak akarnak lenni, abban meg jobbak a telefonok. Integrálni kéne sok mindennel, például a TrackSpace-szel, amiről a Viktor barátom fog a következő meetupon beszélni. És hát ami biztos pont, hogy a Mátra 115-öt azt akarom bele közvetíteni, tehát ott mindenképp fel lesz használva. Kb. Ennyit szerettem volna elmondani. Köszönöm. Próbálkoztatok, vagy gondolkoztatok a mobilhálózat helyett APRS-nek a használatát? Nem. Tehát nagyjából ezek köré, az olcsó eszközök köré van ez most felfűzve, amik nem nagyon támogatják. Mi volt a pontos kérdés? APRS-nek a használatát, a mobil helyett. Tehát ez valószínűleg sokkal olcsóbb lenne, mint egy mobil, ezért kérdezem. Lehet, hogy én nem tudom, mi az az APRS pontosan? Elképzelhető. Akkor beszéljük meg majd és jövök vele. Oké, köszönöm. Igen. Nem túl drága, de még most elég drága ahhoz, hogy ne akarjunk tömegesen befektetni ezen. Maguk a készülék, mondom mindjárt meg maguk a készülékek most olyan darabja $80-60 között van beszerzett, mondjuk gyártótól rendelve. Szóval attól függően, hogy ilyen készüléket akar venni az ember, az okosabbak nyilván drágábbak, meg a megbízhatóbbak, de mondjuk az egy tapasztalat, hogy a legkevésbé okosak is viszonylag megbízhatóan tudnak működni. Ezt érdemes pusszaksikkal felbővíteni, illetve a mobil internetre van szükség. Fix költség az csak a mobil internet, az nem túl nagy tétel. Igen. Mennyire okosak ezek a készülékek? Milyen funkciókat tudnak? Igen. Alapvetően arra vannak kitalálva ezek a készülékek, mennyire okosak, ez volt a kérdés, hogy mérik, hogy hol vannak, és ezt elküldik nekem
TCP-n egyszer nyitnak egy portot egy szerver felé, egy adott ilyen NME alapú protokollal. A protokoll az változik gyártótól, gyártó függvényében, de mindegyik viszonylag buta. Tehát azon túl, hogy be tudod állítani, hogy milyen gyakran mérjen és küldjen, esetleg geofence van, egy pár dolgot még tud, de nem túl rugalmas. Hát például már nem nagyon lehet optimalizálni, hogy mikor milyen gyakran küldjen adatot, ez pedig nagyon hasznos lenne. Igen. Milyen az aksi időt, mennyi idegére szokott probléma lenni, és ebből mi fogyaszt többet a GPS-ben? Igen. Hát ugye a menetidő az két dologtól függ, hogy hány aksit rakok egy ilyenre rá, és hogy mennyire van lefedve térerővel az adott terület, de gyakran kimennek az emberek telepre. Rossz térerő viszonyok között egy olyan, nem tudom én, egy telefonnyi aksival olyan, nem tudom, 6-8 órát tud működni egy ilyesmi készülék, úgy, hogy mondjuk 10-20 másodpercenként vesz mintát és próbálja elküldeni. Aztán ezt lehet így felszorozgatni. Rakok rá még egy aksit, akkor kétszeres aksit talán. Igen. Hát szerencsére nem nagyon hasonlít ez semmilyen gyilkos szerszám ez a készülék.